Egy lábasba vizet öntünk, hozzáadjuk a tejet, és elkezdjük melegíteni. Hozzáadjuk a margarint, és felolvasztjuk benne. Adunk hozzá egy pici cukrot, és egy csipet sót, majd hozzáadjuk a lisztet. Alacsony hőmérsékleten addig kevergetjük a masszát, míg szép fényes lesz, és mintha odakapna az edény aljához. Ekkor egy tálba áttöntjük, és robotgép segítségével átforgatjuk, hogy a gőz távozzon belőle, majd hagyjuk szobahőmérsékletűre hűlni. Ezután hozzáadunk egy tojást, és alaposan elkeverjük benne. Ezt követően a további tojásokat is egyesével adjuk hozzá, mindegyiket alaposan beledolgozzuk a tésztába. Habzsákba töltjük, és sütőpapírral bélelt tepsire körülbelül fél diónyi adagokat nyomunk, egymástól kissé távolabb. Miután kiadagoltuk, mindegyik fánk csúcsát vizes ujjal visszanyomkodjuk. 220 fokon 15 percig sütjük alsó-felső sütésmódon. Ezután a sütőajtót résnyire kitámasztjuk, 200 fokra csökkentjük a hőmérsékletet, így sütjük további 6 percet. Végül a sütőt lekapcsoljuk, és az ajtaját félig kinyitjuk. Körülbelül 5-7 percig így hagyjuk. Elkészítjük a sárgakrémet, ehhez egy lábasba öntünk egy kevés tejet, amihez hozzáadjuk a tojássárgákat, és egy kevés cukorral, illetve vaníliás cukorral is ízesítjük. Hozzáadjuk a lisztet, és csomómentesre keverjük. Végül a maradék tejet is hozzáöntjük, és elkezdjük sűrű krémmé főzni. Közben a tojásfehérjét habosítani kezdjük. Miután kissé kifehéredett, apránként hozzáadjuk a maradék kristálycukrot. Pár perc alatt kemény habbá verjük. Eközben a sárga krémet megkeverjük. Miután a hab elkészült, magasabb hőmérsékleten a sárga krémet gyorsan besűrítjük. Egy kevés habot adunk a sárga krémhez, ezzel lazítjuk az állagát. Ezután a habhoz adjuk az egész masszát, és óvatos, de határozott mozdulatokkal beleforgatjuk a habot, így azonnal meg is fő benne. Ketté vágjuk az égetett tésztákat, és az alsó karikákat megtöltjük a sárga krémmel. Miután felvertük a tejszínhabot, a
sárga krémre nyomjuk egy habzsák segítségével. A levágott tésztatetőt ráillesztjük a habra, és porcukorral meghintve tálaljuk. A hozzávalókat a videó alatti leírásban találod. Ha tetszett a videó, kérjük nyomj egy lájkot és iratkozz fel csatornánkra!